Jön a busz! Hé, kölyök! Állj ide! Tessék, vedd csak el! Jól vagyok így. Vedd el! Jó. Köszönöm. De... így mi lesz önnel? Csak tanulj jól. Hé, Csantongszú! Az idő nem alkalmas rá, hogy most vacsorázzam. Enniük is kell, ha így dolgoztatja őket. Jöjjön! Oszong mindjárt jön. Hol a magáé? Mi odaadta neki? Hé, te! Igen? Nem fogadhatsz csak így el dolgokat vadidegen emberektől. Érted? Ez egy gangster. Maga inkább tűnik gangsternek. Mi? Nem vicces. Vigyázz magadra! Jó? Köszönöm! Adj rá hangot. A középiskolás áldozat éppen hazafelé tartott, amikor valaki rátámadt és meggyilkolta. Viszont tekintve, hogy az áldozat még fiatalkorú volt, a rendőrség kizárta a vérbosszú vagy a vendetta lehetőségét, és potenciális indítékként inkább szexuális erőszakra vagy hidegvérű gyilkosságra gyanakszanak. Oszong! Gyerünk ki!